Persze. Tegnap is volt vagy 39. És akkor mi van? Semmi. Még nem lesz. De megcsináltuk elsőre az ővet. Meg. Jobb itt, amikor hárman utunk egymás után. De bugos, még mindig bugos, úgyhogy oda kell figyelni. Micsoda? Hát a gombok. Igen, azok még mindig bugosak. Na, de siessünk már, faszom. Mennék hírózozni. De szégyen teljes. Nem mondod. De. Szégyen. Jalál. Többette velünk nem régász. Ha. De én legalább nem hoznék neki külön szobát létre. Ezt Nem érdekel. hozzá. Én csicska játékkal, még ha lóloznál megérteni. Egyszer se játszottam vele, tehát nem tudom, hogy csicska játékkal se. De majd kiderül. Majd amikor játszok, akkor majd rád fogok gondolni. De úgy ezt felveszi valaki? Hív. És mi van akkor, hogyha szerzői jogok miatt senki se hallhatja az a hangomat? Hú, basszus. Ezért lő azt. Mégis két novánk van. Nem baj. Gyere, odaadom, szólj. Jaj, pont nekem nincsen energy-m. Csak annyit szólok. Hát akkor Egyre kell be. valaki vegye föl, mert helyekkel kell. Jó, mindjárt eldobom. Jó, eldobtam. TKT. Oké. Hogyha van feltöltődött, akkor már nem szívhat tovább az energy-t. Akkor add át. Mehetsz utadra. Mennyi öldökölni. Nem? Akkor én megyek öldökölni. Heal, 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 heal. Kösz. Dobhatod. Dobhatod. Mehetünk tovább. Most lőd. Anyádat. Most hogy nem ki az arc? Bántottak. Valami. Gyűjjetek át. Engem Nadit még sose volt. Aj, baszki, alig van energy, na mindegy. Elrugos. Exel miért nem Nixet hoztál? Azon sokkal jobban jártunk volna. Van még szín, nem? Nincs. Exel visszaváltott izére, Novára. Tehát most két novánk van. Na, Heal. Nézd. figyeljetek. Átadom. Oké. TK, figyelj! Itt a láda. Ó, hagyjad. Heal. Egy kell dobni. Éppen, hogy nem dobtam. Kettő megvan. Dobhatod. Egy pillanat. Jó, mehet a láda. 3-as waypoint. Milyen konténer ez? Rár.
Igazából tök mindegy, nem? Az. Én mindig azt hittem, hogy a Rare az ritkább, mint a Reinforced. Nem volt. Még nagyon sok onnan. Energy kérnék, hogy valami. Nincs állni. Gyertek át! Megyünk. Vagyis én megyek. Egy shield, légy szíves, megalakulósan. 61%. Mind a bomba. Hát jó, de még nem jöttek át. Te menj a bombaért. Én állok a ponton. Szóljatok, hogyha valaki... Nincs energy, csak 300 szóval. Hát több mint nekem a 20. Szóval meddig jutok. Jó, átjöttek. Ó, szuper, gyere! Kurva. Alá. Hoppá. Toxin. A poison. Ja, nem kapunk ki. Na meg még az is a bajotok? Hát, Mindig. mindig hogy ki lesz. Eldobtam. Ne. Jó, TK. Nem kellett volna Életet. Trinity-t hozni, látjátok? Én azt mondom nem. Felvegyem? Ez milyen gyorsan szívja le az életet? Energy seed. Vagyis Nem az sokára el energia. fogom dobni én sem. Elég gyorsan. Nagyon Jó gyorsan. leszek. Meghalok. Heal, heal, heal. Döntsétek el, mit akartok, nem tudok egyszer a két gombot nyomni. Hát mindkettőt akarjuk. Healt is, meg energy. Látszik, hogy nem vovoztál, Peti, látod? Így van. Valaki már nagyon hackelget. Én voltam. 3 kész. Királd a negyediket. Na, dobni. dob már el, faszom. Heal. Megdobja a Heliotron. Jó, most eljöttem. Nekem is az van, basszus. Nem cseréltem ki. Nekem az erejük alatt. Hát ez useless. Az, hát nem éppen vissza. Basszus. Mindenki az ajtót. Az. He, azt mondja. Nincs már ki? He. Ezt fel kell venni most? Bugos az ajtó. Nem kell pont előtt. TikTok, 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 TikTok. Ezzel mennyit fizethettek ezért a TikTok reklámért amúgy? Hát veszed, oké, okay. Oké. Valakinek sok energia van. Mert mindjárt nem mondom. Nekem van 138. Jó, valaki. Nekem van 300. 176, jó. Most ezt X-el lehet eldobni? Nem. Vigyed a Inyettolhoz. Már De még ne el. dobd rá. De még ne dobd rá, tölts fel. De mivel kell eldobni egyáltalán? 4 értel van. Vedd fel, vedd fel. Jó, meg vagyok. Vigyed. F-fel. Van el. Nem, nincs negyedik, megvan, imbólnál. Megvan mind. Lehet dobni. Kész. Következő fázis. Basszus, nem carriert hoztam, nagyon csicska. Jó, ez eldobja magától, hogyha nekem leszívja az összes energim. Jó. Looks like you were able to defeat the toxin. Excellent work. We've got him on the run. Chase him down and deliver Tenno justice. Nincs van.
De utána azt a pályaszettet. I have never encountered a security system. Széktök jó. Tenno, Mindenhol a láda hangját lehet hallani. Az volt. Meg Orokin Dereli. Azokat szeretem. Az van. Loki a földön. Na volt trutyiba. Jelve. 7-es megyek. Jó kövi. Egytől 4-ig lesz a hack. Rohadt kis dróna. Na, jobbra. Bassza meg! Nem, jó, így most úgy lejöttél. 2-es. Gyene itt a 8-asra. Látsz nem. 2-esre van Ott van az ablakba. Megyek a 2-esre. Oké. Jött az energy. Rajta vagyok. Oké. Ötösnél a hack. Na kész. Az pedig... 5-ös. 5-ös. De jó. Na Jöhet hát egy ez... Frost. Ja. Nyolcas energy léci. 8-as? Ja, kaptam. Pakja majdnem lelökött a bombát. Nem! a hack. Itt 2-esnél valaki kidőlt. Valaki Nem is bombált az egyesen. ablakban, mindjárt le fog lökni. Jó, nem lökött le, de meghaltam. Keverek körülöttem. 7-esnél valaki bajban van. Faszom. Szedem. Jó vagyok, köszi. Hú, az meg, ez honnan lő? Ugye pont Max hívnia kéne az Négy. energy-t. Ott mehet. Az a 6-os waypoint az mi az Isten? Ezt nem látom. 4-esre mehet Frost. Tudtátok, hogy a ponton van egy olyan pont, ahol nem szívja az energy-de? De hogyha egy centivel is arrébb megyek, akkor Valaki álljon szívja. erre. Megyek. Kicsit Ez megy. Ez honnan a picsában? 6-os. 6-osra valaki. Megfokolni, heal. Energy-t kérek szépen. Ez majdnem lelökött. A waypointra álltak? Waypointra állhat valaki, igen. Oké. Nálad lesz Peti. Köszi. Tessék? Egyes dár. Én a 2-esen vagyok. Jó, most már ráment. Ja, Süket vagyok, bocs. Megint nálad lesz. Két menik is bazd meg rajtam. Úristen. 8-as. 8-asra valaki. Heal. Kimaradt Peti meg rajtam kívül. Én! Már csak Peti van. Rajta vagyok. Volt. Jó. Nézzétek nekem. Panel.
volt. Megvan. Mi az a panel? Melyik maradt? Ez a 3-as. Oké. Kész. Használhattok. Oké. Láda? Nem volt láda. Nincs. Volt láda valahol? Nincs láda. Látom. Baylor Fomorian core. We can use this to draw out Vahek. Make sure it reaches extraction. Bullocska. Jó, B-pontokat majd mindig a gomból lévő emberek rakják maguk alá. Lehet a gombokra állni? Még ne, úgyis csak az energizet szívnál. Ja. Mehet? Mindenki itt van? Megy. A Oké, jelen Dark mindenki itt Lucy. van. Dark Lucy akkor. You have already shown me your hand. Now, Kevés energim van. Gombon. see what Nem gond, csak maradj rajta. Az nem baj, csak Ja, jó, maradj rajta. Nem baj, csak maradj rajta. Oké. Itt a menü szintet The tram has been rerouted. It will El van not fagyasztva. recover from your shields in order to keep moving forward. Get these doors open Anyád menjen nem. and keep the core moving. Le lehet szállni gombról? Vagy még Igen. nem? Jöttek. Proceed with caution. David, állj ki alóla, állj ki alóla. Várjál. Várjál. Állj ki alóla, állj ki alóla! Ne hozd akkor! Faszom ki van. Egy valaki menjen föl! Nem, majd szólunk, amikor mehet. Ne vidd! A kor alatt ne járkáljátok, légy szíves. Kurva, azt ne menjetek! Felsőre egy waypoint. Jó, egy Felsőre valaki. rajta állok. Jó, Jó, mehet. mehet. Ha nem lesz megint tűz, akkor rajta vagyok. Kort inkább kerüljétek ki, mert ez nagyon veszett. Ez nagyon veszélyes volt. So good. Keep moving the tram toward extraction. Oké, mehetünk tovább. Még egy voltában ilyen láda hang van ezen a mapon. Get the Oké, Azért jöhet állom. mindenki. A V-pontokat megszedjétek. Kérhetsz, Ott ne van. vegyétek szét akkor. Ne jöjjetek meg. Nem mit aztán kész. David, meg az ajtóba vele. bele fog menni! Azt a kurva, geci! Állok. Hozhatod. Hozhatod. Nem, rajta állok én, mennie kell. Peter, ne álljál a kor alatt. Azt a kurva, majdnem bele nem. protect this core. Én az ajtóba álltam meg, az nem bírt ide addig. How the Baylor Nem Fomorians pedig. are powered. Peter. Vagy P. Mehetünk. P, mint Béla. Reached the midpoint. Disposing of these cores will be a massive blow to Vahek. Jó, senki ne vigye a kort még. 3 V-pontot. Legelején rögtön, ne Melyik fel a vigyétek. sziklára? Mögöttünk jönnek ketten. Azt nem. Egy V-pont, 2, harmadik nincs meg még. Hol van? Haltam. Harmadik még nincs meg. Te hol van a harmadik? Fönt az bal oldalt a... Majd mindjárt rá, Ő csak tetején. felkaparnak. Ilyessetek már hátba szexálnak minket. Ott lesz, ott lesz. Ez az? Oké. Az. Hát, Hozhatod. Mehet. jönnek ott hányan mögöttünk. so obedient. Dr. Tengus could learn so much. Jónak mondod. Nekem kell gombra is állni meg minden. Igen. Ja. Jó, az elsőn átment elvileg. Felváltsolak itt a gombon? Az elsőn átment, várj a másodikra. Get these doors open if you want to keep the core moving. Az előző waypointokat szedjük le. Mojo, te mész föl oda? Igen, egy megvan, itt vagyok fönt. Még 2 kell. Azt mondja, Még hogy egy, várjál. This is the final push. Rajta állsz, Peti, ott az alsó? Regain Extra meg Soli rajtál. Jó, Kell a lehet. másikon egy Lehet. frontál, Raktam is. a harmadikon meg te.
Jó lett volna. Vagy mindegy. Szóval hogy az ajtónál van, megyek hackelni majd. Hogy itt az asztmaszom. Ajtónál van. Oké. Szállhatok? Ja, leszáll. Leszállhattok. Nem jött semmi, ugye? Nem jött. Jó, az rossz döntés volt. Láda nincs. Jó. Nincs láda. Bírtitek. Valakinek van ammo restore-ja? Valaminek már nem Már kell. nem kell. Majd a kövé pályára selődik. Reszettelődik. The core will help greatly in defending against future Galarian attacks, but we must return to Retarded. Pike has retreated to Phobos. Track him down. Ez még kevés. Mint a karácsonyra. Följebb akartam lenni. Mi hozott? Én tettem. Hát. Más az energy színű. Tenno, I've detected a strange atmospheric anomaly. It's of higher origin and nuclear resistances on them. Ez ilyen dárvós amúgy. Tenno! Ilyen dárvó hang. De az mondja így. Tenno! Neki be van baszva. Szívva minden. Éget alkoholista dárvó. Az amúgy. Bármit meg kell tenni egy Olyan kis dohányos dobálja. hangja van, hogy napi 4-5 dobozzal eszik. To the fatal Fomorian in the system. Dárvó le is pippantani egy kis akcióját, érted? Ah, Ez milyen fegyó? Practice. már nincs láda. Arra voltam? Oké. Azért erre Peti. De milyen fasz a fegyóitok vannak, azt a kurva. Csak skin van rajta, azért néz ki jól. Mire? TK nálad ez optikor? Vagy ez milyen? Potkáim van nála. Nincs láda. Mi a fasz volt ez? Álljál már meg, drákáj. Mi van? Ez izé immortál skin. Aha. Na ugye, igen. Na, akkor majd az enyémen is lesz. Jobban néz ki vele. Ilyen kis foltos kis tehén lesz. Boci. Jó, hát nyomassuk. Ki van atlan? Lassú. Ideje. Első ajtó. Eső ajtó. Eső. Eső. Első. Ó, itt benne lenne. Ha, szólít egy kicsit. Ha, mondj csak egy kutyát. Nem megyek a bombáért. Ha menjél szíven. Felvetted már, mi van? El is dobtam. Mondom, felrobbant, keszi. Ó, most jó lenne a vett, hiszen itt tiszta jó lenne snipe-olni. Aha, nem. De kajazba. Én úgy csak kempelek.
Magam úgyse csinált semmit. Te geci. Kövi. Peti, neked ennyire tetszik a karak, vagy csak formázod még mindig? Még formáltam. De úgy nem rossz. Jó kis vagyok. Nem rossz, csak... Feelinges. Ja, feelinges. Kicsit olyan, mint egy Mastery által. 18-on már, 19-en már csak azt számít. A Feelinges vagyok. Ja. Szálljatok le egy pillanatra? Bebugolt az ajtó. Most jó. Azon szélakszam. Kövi. This is the best you can do? Pathetic. Tenno, they're setting coordinates for another memorial strike. Aha. Eladtam mindent dupláért. Szolgi, megveszed? Szállj, Biztos, ajtó. Találtam. Még nem jó, de már jó. Kap neked. Van következő. Kinyírtak mindent, akkor nem neked. tudok adni. Ha kinyírtak mindent, amit látok, akkor nem tudok adni. Hát, lássad. Lőjétek azokat a szaros. Elvileg valami azt hívja az energiám állandóan. Nem tudom. Ja, az drone. Bassza meg, elment az 5-ös energy. Bajn véletlenül nem álltál ponton. Most Na, az is eltállok szívja. egy gombon. Az is szívja. Csak szól. Ja. De az előbb valami más, ilyen sárga kis burok volt rajtam, vagy mi szar. Az nem szívja. Jó. Utolsó. Ez majdnem idejött megfekkelni. Már csak ez az egy van, úgyhogy védjétek meg. Ja. De képzeljétek el, karácsonykor például csinálhatna egy vagy csinálhatnának a játékkészítők egy olyan modult, hogy például, hogyha berakod, vagy valami, akkor ez az ember, akit ordít, az ilyen tök kedves lenne karácsony napján. Kedveseket beszélne, nem ordibálna, mint a hülye gyerek. Hát a boss. Bazd meg. Ilyenkor még megkelhetik a panelt amúgy. Igen, neked kell ki. Akkor hagyjuk majd. Jöjjétek már. Ott a Frostbobby, bazd meg. A francban. Ezt az enyemit lehet már lőni? Igen. Az kéne. Az kéne. Nem muszáj. Kéne, de nem muszáj. Ez bedobta pasni. Nagyon de És ha most meghekkelik, akkor olyan? Ne nyomd el az átvezetőt. De van fagyva, bazd meg. Most előállok, hihetetlen, mindig hátul szoktam. bal, ez az. Ennyi, elfordulok, az hátra megyek. Mindig a legelső vagyok. You have made a statement to the system. Na, de voltam én is már első. You have restored balance. Ez nem dobott És semmit? barrier. Ja. Barrier dob. Barrier dobott. Ja, egy gyíkom, az a barrier, hogy Figyelj. mutat. Barrier. Figyelj. Na. Ez a resistance, az jó. Hanyadik? Tizedik? Ez az arcán resistance, ez ér valamit? Nem, Már sem.